Sziasztok srácok, a mai videóban nem más fogunk csinálni, mint megmutatom nektek a Stumble Guys-om, hogy játszok meg, mi vannak. Először is szerintem nézzünk be a karakterekhez. Hát van egy pár kevés karakterem. Hát ilyenek az emótjaim, aztán vannak még itt, nem tudom, ilyen. Hát szerintem pörgessünk egy Lucky Wheel-t. Miért ne? Ott elment az 20 000 gem, ott az 1000 gem, 100 000 gem. Na legalább egy 20-as. Ez is jó. Hát, amúgy írjátok meg kommentben, hogy szerintetek nyissak-e egy ilyet, várom a kommenteket. Na de akkor nézzük is meg szerintem ezeket a izéket. Amúgy írjátok meg kommentben, hogyha ti tudjátok, hogy ezek mire valók, mert én nagyon nem. Én csak így random szoktam ezeket a dolgokat csinálni. Amúgy, hogyha engem be akartok friendelni, akkor nyugodtan megnyomhatjátok a friendet, és nekem a nevem AIVE, és én mindenkit visszafriendelek, aki friendelni akar. Szóval még annyit szerettem volna mondani, hogy Ajda voltam, sziasztok!